Kedves jelentkezők, kedves érdeklődők, néhány szlájdban a finanszírozási formákról és a Magyar Állami Ösztöndíjhoz fűződő kötelezettségekről szeretnék nektek tájékoztatást adni. Ugye a felvételiben Magyar Állami Ösztöndíjas finanszírozási formát vagy önköltséges finanszírozási formát jelölnek meg a hallgatók. A felvételében 6 képzésre jelentkezhet a jelentkezőnk, de ez igazán 12. Megvárjuk a soproniakat. És egyébként évente, amikor Sopronból átgurítják a Hordót Miskolcra, ugyanígy mennek szerintem. Mert tudjátok, ez hagyomány még a közös gyökerekből. Folytatom, jó? Szerintem túl tudom beszélni a trombita szót. Tehát a 6 jelentkezési hely igazán 12, ugyanis ugyanannak a jelentkezési helynek az állami ösztöndíjas és az önköltséges párját is megjelölheti a jelentkező. Nagyon fontos a sorrend fölállítása, ugyanúgy, mint annak idején a középiskolai jelentkezéskor. Tehát nem kell, zárójelben talán nem is szabad úgy megjelölni a helyeket, hogy a legáhítottabb szaknak az állami ösztöndíjas, és utána rögtön az önköltséges párja. Nem. Tehát ha állami ösztöndíjasként akarunk bekerülni a felsőoktatásba, akkor az első 6 legyen állami ösztöndíjas, és a 7-től 12-ig pedig az önköltséges megjelölés. Igen, mert gyakorlatilag bízunk... Igazán úgy számít egynek, hogy ugye hivatalosan jogszabály szerint 6 jelentkezési helyet lehet benyújtani, de emiatt számít egynek, csak papírforma szerint, jó? Így van, ugyanaz a hely, csak állami és önköltség, pontosan. Tehát ő igazán 12 sorocskát tud fölvenni. Így van. És amikor bejelöli a jelentkezőnk, föllenyillal tudja módosítani a sorrendet. Így van, így van. Igen. Ugye mindig elmondom, ilyenkor már ugrunk egy kicsit, és a jelentkezőnket felvették, beiratkozott, és elkezdi a tanulmányokat. Na, ezt azért nem feltétlenül tudja minden jelentkező, sőt, nagyon kevés jelentkező. Nyilván nem olvasunk szabályzatokat, én sem olvastam, amikor egyetemista voltam, de van az átsorolás intézménye. Ez azt jelenti, hogyha a jelentkező egy tanévben, illetve a felvett hallgató az első tanévben nem éri el azt a meghatározott tanulmányi átlagot, amelyet az egyetem előírt azon a szakon, illetve nem szerzi meg azt a kreditmennyiséget, amit szintén minimálisan előírt az egyetem azon a szakon, akkor bizony év végén a Magyar Állami Ösztöndíjas finanszírozási formát elveszíti, és átsorolják önköltséges finanszírozási formára. Tehát erre figyelni kell. Természetesen fölfelé sorolódás is tud lenni egy év múlva, mert a megüresedett állami ösztöndíjas helyekre lehet pályázni, de azért annak vannak bizonyos kötött elemei, és hát nem biztos. Pontosan, így. Tehát az átsorolás intézményére hívjuk fel a gyerekek figyelmét. Ugye magyar állampolgárnak jogszabály szerint 12 állami támogatott fél év áll rendelkezésre, egész élete folyamán, lifelong learning, minden évben van 80 év fölötti jelentkezőnk, állami ösztöndíjjal is, simán, és nem csak jelentkezők, fel is vesszük őket. Tehát a korfának igen, vannak így a csúcsán is hallgatóink. Tehát a 12 fél év a teljes életre szól. Gyakorlatilag a doktori az egy különálló pool. Tehát a doktori képzésre külön állami támogatott helyeket kapnak a diákok. Aki osztat... Így van.
Gyakorlatilag igen. Tehát elvégezhet 2 bachelort, 2 6 fél éves bachelort, akár párhuzamosan is, van néhány ilyen hallgatónk, nem sok, de azért akadnak, illetve egy bachelor, utána mester, ez is abszolút játszik. Tehát ez teljesen rendben van. Aki viszont osztatlant végez, és az osztatlan képzés hivatalosan 10 fél év fölötti, tehát ugye orvosképzés, gyógyszerész, építészmérnök, ott több állami ösztöndíjas fél évet biztosít a magyar állam. Viszont az is nagyon fontos, hogy egy adott szakon nem lehet 12 fél évig táncolgatni, hogy úgy mondjam, mert a hallgatóink nem igyekeznek ám megszerezni azokat a krediteket, vagy ha egymásra épülés van, csúszhatnak. Nagyon fontos, hogy egy szakon a hivatalos képzési idő plusz 2 fél évig lehet bent a hallgató. És ez még úgy is összeadódik, hogyha mondjuk netántán hallgatónk elkezd villamosmérnök szakot a BME-n, de mondjuk egy év múlva úgy gondolja, vagy elköltözik a család, és mondjuk folytatja a Széchenyi Egyetemen, ugyanúgy villamosmérnökön, akár átvétellel, vagy új felvételivel, ezek összeadódnak. Tehát az egy szak, tehát összeadódik, és így, tehát a képzési idő plusz 2 fél év lehet bent lenni ugyanazon a szakon. És utána a végén, ha még csúszik a hallgatónk, akkor átsorolják, és az utolsó mondjuk 1 vagy 2 fél évet finanszírozni kell, fizetni kell érte. A magyar állami ösztöndíjhoz fűződően kötelezettségeket vállal a hallgató a beiratkozáskor, a beiratkozási lapon, ez most elektronikusan vagy papírosan, az most teljesen mindegy, de vállalja a magyar állami ösztöndíjhoz fűződő kötelezettségeket. Mik ezek a kötelezettségek? Az egyik az, hogy a képzés hivatalos időtartamának másfélszeresén belül megszerzi az oklevelet. Illetve, ha megszerezte az oklevelet határidőn belül, akkor az oklevélszerzést követő 20 éven belül annyi ideig Magyarországon, adófizetést végez, vagyis vagy munkaviszonyt, vagy közszolgálati jogviszonyt, kormánytisztviselői jogviszonyt, őstermelői jogviszonyt, vállalkozói jogviszonyt tart fenn, mint amennyi ideig magyar állami ösztöndíjas volt. A 20 éven belül ez bármikor megtehető, tehát mi a NAV-tól kapjuk az évente hivatalosan ledolgozott napok számát, de ha a jelentkezőnk nem rögtön kezd mondjuk Magyarországon dolgozni, vagy még nem akar elkezdeni dolgozni, nem gond, 20 év alatt, akár részletekben is, ezt szépen összeadjuk. Amennyiben nem sikerül megszerezni az oklevelet a képzési idő másfélszeresén belül, teszem azt, a hallgató félbehagyja a képzést, mert más irányba szeretné elképzelni a további szakmai életét, és mondjuk egy másik szakra újra majd felvételizik, tehát félbehagyja a képzést, vagy félbehagyja a felsőoktatást is, bízom benne, hogy azért nem lesznek olyan sokan ezen hallgatóink, akkor gyakorlatilag egy bizonyos szankció párosul ehhez, de itt is munkavállalási szankció, tehát egy lényegesen rövidebb időtartam alatt, és erről a hallgató tájékoztatást kap ügyfélkapun keresztül, egy rövidebb időtartam alatt szintén hazai munkavégzésre irányuló jogviszonyt kell fenntartani, amit mi ugyanúgy vizsgálunk. És ha ez nem történik meg, akkor, de csak akkor lép elő az a szankció, hogy bizonyos visszatérítési kötelezettséggel tartozik a hallgató, de itt is arányosan. Tehát ha dolgozott valamennyit, akkor szépen levonjuk azokat a napokat, átváltjuk pénzre, és csak a maradékkal tartozik. De természetesen lehet kérni ezen munkavégzési időtartamra is felfüggesztést, ha a hallgatónk elkezdett egy másik felsőoktatási képzést, akkor kéri, hogy függesszük fel a munkavégzés határidét, felfüggesztjük, és majd akkor, amikor tényleg belép a munkaerőpiacra, akkor le fogja dolgozni azt a szükséges elemet. Illetve vannak számos mentesítési jogcím és lehetőség van, tehát ezekkel is élhet a hallgatónk. Én nagyon szépen köszönöm a figyelmet, amennyiben van további kérdésük, állunk szíves rendelkezésükre, és sok sikert kívánok a felvételiben.